Ebben a mai videóban Rivals challenge-ezni fogunk, de úgy, hogy itt lesz velem Krisz, és csak randomokat használhatunk. Krisz, köszönj be, ha valaki nem ismer, de még Rivalsos videónk úgyse volt. Igen. Na akkor gyere, vágjunk is bele a rankedbe. Nem is tudom kell, de mindegy. Ez mi ez a új pálya? Arena, oké. Csak randomot használhatunk. Random. RPG-t kaptam, te, RPG. De jó neked. Én ilyen crossbow-t kaptam. Az jó cucc. Csak az a baj, hogy... Srácok, ha azt hiszitek, hogy tényleg nem akkor ha nem tudom most, ha Krisz, hát nem most inkább nem mondok semmit, most csak a jó crossbow-zól. Az a baj, hogy tabletról vagyok, te meg PS-ről. Na nézzük random. Aha, jót kaptam. Én meg minigant kaptam. Én olyan laudátot kaptam, mint tegnap. Én minigant kaptam. De jó neked. Ennyien izék. Tudod. De jó. Jó, mindjárt megöllek. Amúgy GG, Olina a GG, hát ja, én jobban játszok, én régebben kezdtem. Most knife-ot kaptam. No, hát akkor én jót kaptam, ha most knife-ot kaptál. Knife-et kaptál? Nem. Mi van? Nem. Jó. Aha, mi a broski? Te jobb vagy. Bro, nagyon, mi volt? Micsoda? Snipert kaptam, srácok. Hát Még akkor... ennél tisztán kaptam. Hoppá. Aha, ezt kaptam. Hello. Hogy meg? Jaj. Az a baj, hogy nagyon laggolok. Nagyon lágban, amíg én is... Jó, katonát kaptam. Katona az nagyon jó amúgy. Várjál, megnézhetek valamit? Hol vagy egyáltalán? Hagyj már egy kört, létszi, egy kört hagyja. Jaj, bocsi. Na menjünk még egy kört. Mindig srácok. De most nem volt bandolós. Legyen úgy, hogy pontokra megy, hogy ilyen, ezért nem legyen verseny. Hát de akkor te fogsz nyerni. Akinek több pontja lesz, De az nyer. akkor te fogsz nyerni, mert te PS-ről vagy. Hát jössz, srácok, az a baj, hogy ő telefonon van, vagy tableton, vagy vannak. Én meg itt vagyok. PS. PlayStation, igen. Most amúgy srácok, ez egy új játék, Rivals, amit most fogunk játszani. Egy új játék. Tényleg randomokat kell választani, meg ma snipert tettem be. Én nekem egy jó fegyőt. Túl laggolok. Most srácok, most nem fogunk rage-elni a játék. Pedig van rég ki... Oh, knife. Mert kaptad, én nem Hogy? Végig cselültem. Jaj, ez is vissza.
dobóknife-ot. Mi kaptam? Én meg dobókést. Na nekem az van, dobókésem van, én még knife-om. Én a A szót. késnek angolul, a knife amúgy az a kés. Én gondolom videk jár iskolába. Hát ha... De lehet, hogy el is ősök ígérek, szóval kívülre találni. Mindig hagyjuk. Hagyja be egy kört, tesó. Jó hagyok, bro. Aha, RPG-t találjuk. Te is RPG-t kapta. RPG-t kaptam, meg Knife-ot kaptam. És fogom lőni. Gyere. Tus. Hoppá, bocs. És RPG-t kaptam. De mi? Hát gyere már, bro. Ölj már meg. Hagyj be egy kört. De a bro, de az ne gyere. Tesó, snipert kaptam. De jó. Hagyj be egy kört. Bro, szájfolj már le, így. De most jól leugráltam. Én tudok egy olyan taktikot, de ahhoz kéne nekem PS. Aha. Jó, de te túl OP vagy. Be kell flippba lépni is Publikba. Várja, csak akarok venni rankedet. Jaj, ranket. Abba is random. Gyere ba! Gyere gyorsan a 2v2-be. Várj, nekem elindítottam a meccset, kiléptem a szerverből, visszaléptem. Hát igen, srácok. A mai nap privázos videó lesz, de úgy látszik Krisz fogja elhúzni a win-streaket, mert nem tudom. Mert ő OP-b. Gyere be ide, Krisz. Hát igen, srácok. Akkor cseréljük el. Nem. De akarok rankedozni, de azt hogyan állítsam be a rankedot? Gameplay. Így. Megdobálod, akkor jobban, azt majd majd be van felül. Nem segít. Várjál, nézek valamit a percbe. Várjál, Nem csak Olinak a YouTube csatornán, hanem nekem is, szóval arra is iratkozatok fel, Olira is, meg rám is. Nekem is jó videó lenne. Krisz, vettem ládákat. De jó. Kinyissuk? 8-at vettem. Jaj, nem dobok. Hát- Van shotgun, de jó neked. Jó sok mindent kaptam.
Ja, csak 20 kulcsból mit vegyek 20 kulcsból? Shotgun tudok venni, de ahol nekem meg sniper a izé. Hát. Vettem 5 kulcsérládát. Megvettem a short is, srácok. A shotgun. Short. Hely. Ja, tényleg random. Na, akkor most mi lesz? Nem tudom. Krisz, megölhetlek egyszerre Vóval? Ha. Hogy jobb nem de mit van itt egy link. De lehet táncolni? Vagy? Lehet táncolni ebben a játékban? Igen. Akkor hatok vagy. Táncolatok? De most random akkor. De itt meg akarnak ölni egyszerre Vóval. Nekem csak a Revó nem lesz random, a többi mind. Aha. De jó. Szóval meg, bocsi srácok, ezt most randomot tettem, de ha nem tettem random, de most már random. Ja, igen. Tudom, de jó. Ha. Ó, de jó szóltam. Termoposztot kaptam. De ti sokkal jobb vagy, mert te PS ezzel. Na jó, most kinyírlak. De az ne beszélsz, Ja, jó. videóba vagyunk, tudod? Azért csak lehet mondani, hogy you kill you. De sokkal OP-b vagy. Szabad eljutott. Ó, de jó, ez nagyon jó. Ez Humblade, ez nagyon jó. Hú, de kaptam. De ugyanazokat a loadoutokat kapod vissza. Amik már később voltak. De nem mozgik a kamera! Nem mozgik a kamera, nagyon szert a tableten játszani. Itt mit fog szerintem lenni, ha lesz Roblox? Mi? A
energiapisztoly. 400 kulcsot beszerzünk. Nem olyan sok. Nem éri meg. De megéri, jó, ha jó, csak ne gondoljátok azt, hogy túlni akarok. Úgyhogy nagyon jó. Túlra. De bro, de miért nem mész oda be, ma megint elég nem szervezünk. Ha beidem fegyvereimet nézem. Ja, jó van, bocsánat. Ma most már mehetünk. Most van, kiléptem. De aki nem tudná, hogy mennyi feliratkozom van, nekem 310, Olinak meg, hogyha jól láttam, akkor 20 feliratkozója volt. Hát igen. Gyere be a Krisz. De hogy bagol. Nem vagy te bebagolva. Hát, de. Gyere már, balúsz, Brooks. Random. Jó, de most kaptam levelet. De tudti, hogy sem landom az idél. De radót. Olyan rossz tableten játszani. De nem mozog a képernyőm. Kivakítottam a képernyőm. De te honnan látsz? Cheater. Várjál. Nem van, mert sokkal OP-bb vagy. Töltök! Új szétrédzselném az agyamat. Hallod, Krisz? Na,
Azon gondolkoztam, hogy tudod, vannak az új shortsaim, azokat láttad? Hát, hogy már fel, akkor... Nem megnézem. Srácok, addig mutatok nektek egy játékot. És igen, és min akartál gondolkodni? Hogy a srácoknak ezt a játékot megemutatták. Jók a videóim? Tudod, hogy nem kell utána? Na, Mi? most ezeket hol vigyéted? Ez az. Jaj, azt szakköd, de amit én mondtam. Igen. Na, én így mondom. Hogy miért raksz fel? Most mondta 100 Most egy nap egyre rakok fel. Jaj, srácok, ez a kis borzasztó! Szerényes játék. És leesek! Miért fognak tiltani? Most mi? Azért tiltanak le, mert nekem is írta apukat, hogy ne rakd fel őt 20 kilókat, mert fog üteni. Azt én nem 20-at raktam fel. Neked is több videód van 20-ra. Ne rakd fel annyi sokat, mert ki fog tiltani őt. De most ez egy Rivals videó, akkor most mi nem megyünk Rivals. Bár... Fú... Idegesít. Akkor menjünk olyan videóra. Olyan videót menjünk. Kitörüli a szá... Bocs. Hát egy Rivals videó meg ezzel is egybe lesz. Srácok, rám jön a Ronaldo. Erről már volt sorcom, hogy Kriszt leütöttem. Ronaldot berepítettem a világ végére. Úgy lehet, hogy copyrightosak ezek a zenék. Van, nem gondoltál vele? Nem gondoltál vele, hogy ezek a zenék copyrightosak? De hogy van Queen Louis? Nem vagy király. De senki nincs Oliver. Fú, de Nori! Na, most én a nőt. Jézusom, 100-en követnek. Ha be te vagy Szemi. Szerelmesek lát. Azt hiszik, hogy Szemi vagy. Hát amúgy az vagyok.
Csak a skined olyan. Egyet nem csak a lábába. Jó, egyet. De megbuzdulni se bírok. Én vagyok a király, és mindenki rám támad. Ez van. De bro. Bepucsította. Jó. Nem! Bi. Dalla Ronaldo! Segítség! Fúj! Az igazi kapus volt. A Ronaldót elüttem. Olyan béna neve is van. Én már Rainbow vagyok. Én ugyanolyan sárga is, pedig 1276-os vagyok. Mindjárt utolérlek. Tesó, itt van egy 1231-es. Mindjárt utolér. Már fel, bro. Xbelivsa. Hagy tóba, hagyattam, meg is öltem. Ketten követnek. 1200 valamennyi. Annak van a ura szerepje. Az a Xonim. Haj, nem bírok eljutni 80-ig. Búf. Tudsz, hogy üt le? Bibi labte. Babu ó. Most már téged akarok szeretni. Ja, be én vagyok a király. Mindjárt leütöm, na most meglássa, ő semmilyen ütögetek. Én fogom üt. Üt le! De már, de ki ütöget? Nem tudom. Segítség! Jézusom, olyan, mint a csókolóz már. Ezzel ütöttük magunkat. Te hol vagy? Téged ütöttelek le.
Krisz, majd megyünk kafkolni izére. Leállítsuk a videót, azt megyünk privát szeróra afkolni. Tudod, hogy szerezni a izéket. Na, sziasztok, srácok! Krisz, köszönj el! Sziasztok! Doli, na, sziasztok!